Úgy videó. Ha esetleg ez a videó még megmaradna. Üzenem anyumnak, hogy köszönök neki mindent, nagyon szeretem. A barátokat, a Nikit főként. Pisz. Örültem, hogy élhettem. Jó volt jönni az LS-sel 265 egy BMW-t megelőzni. Az autópályán. Kurva jó kis gép ez. Nézd már, Marik. Balra bárányok. Fűnyíró. Láthatóak. Autót. Körülbelül olyan 340 darab. Mind lóba az autóba. Jobb oldalra látható a vezetéstechnikai pálya. Annyi van. Megkérjük őket, hogy a reptéren hadd nézzük meg az adás végét. Srácok, utálok Magyarországon élni, de jó volt. Ti jöttök. Én nem. Víz. Jó és mindenkinek. Mekkora celeb már, hallod? Ja. Úristen. Mit néznének most, itt eltérnénk mellettük? Jó. Még egy utolsó kis hangot.